Biztos vagy benne, hogy az idő mindig csak előre halad? Olyan természetesnek vesszük, annyira magától értetődőnek, hogy fel sem tesszük a kérdést, hiszen ezt látjuk, ezt tapasztaljuk. Ha kiömlik a tej, nem folyik vissza a pohárba. A törött tojás nem áll össze újra. A múltat nem tudjuk megváltoztatni, a jövőt pedig nem ismerjük. Ezért hisszük azt, hogy az időnek csak egyetlen iránya van, előre. De álljunk meg egy pillanatra. Nem az a kérdés, hogy így tapasztaljuk-e, hanem az, biztos, hogy maga az idő is így működik? Képzelj el egy ingát, ahogy lassan ide-oda leng. Ha visszafelé játszod le a felvételt, nem tudod megmondani, melyik volt az eleje, és melyik a vége. Nincs árulkodó jel, nincs irány. Az inga mozgása ugyanúgy értelmezhető előre, mint visszafelé, és itt történik valami furcsa. Mert miközben a mindennapi életünkben az idő kérlelhetetlenül halad előre, léteznek olyan folyamatok, amelyeknél az idő iránya nem látszik, mintha az idő nem döntött volna, mintha nem kellene eldöntenie, mi volt előbb és mi jön utána. A fizikusok ezt úgy mondják, bizonyos folyamatok időszimmetrikusak. Ez nem azt jelenti, hogy visszautazunk a múltba. Nem azt jelenti, hogy megfordítjuk az eseményeket. Csak azt, hogyha nem tudnánk, merre halad az idő, akkor egyes jelenségeknél nem tudnánk eldönteni, melyik iránya helyes. És ez nem puszta gondolatkísérlet. A fizika alapvető törvényeinek nagy része, legalábbis matematikailag, ugyanúgy működik előre és visszafelé is az időben. Ha egy ilyen egyenletet visszafelé játszanánk le, nem árulná el, merre halad az idő, mintha maga a világ nem adna egyértelmű választ erre a kérdésre. És ez még nem minden. Vannak kísérletek, amelyek ennél is tovább mennek. Egyes kutatások szerint bizonyos anyagokban, például az üvegben, a molekulák mozgása olyan mintázatot mutathat, mintha az entrópia iránya nem lenne teljesen rögzített, mintha ezekben az apró rendszerekben a folyamatok nem egyetlen időirányt követnének. Ez nem azt jelenti, hogy az idő valóban visszafordul, de azt igen, hogy az idő iránya nem minden szinten egyformán merev. Mintha a természet bizonyos pontjain az idő nem viselkedne úgy, ahogy megszoktuk. És itt válik igazán nyugtalanítóvá a gondolat. Mert ha az idő valóban mindig csak előre halad, akkor miért léteznek olyan jelenségek, ahol nincs előbb és nincs utóbb? Miért van az, hogy a természet egyes pontjain az idő, mintha elveszítené az iránytűjét? Talán azért, mert az idő iránya nem a világból fakad. Gondolj bele, mi emlékezünk a múltra, nem a jövőre. Mi tapasztaljuk az öregedést, nem a fiatalodást. Mi látjuk a rend szétesését, nem az önmagától létrejövő rendet. Lehet, hogy az idő egyirányúsága nem a valóság tulajdonsága, hanem az észlelésünké. Mi van, ha az idő nem egy folyó, ami előre sodor minket? Mi van, ha inkább egy tér, amiben mi haladunk egyetlen irányba? És mi van akkor, ha léteznek repedések ebben a térben? Nem nagy repedések, nem látványos törések, csak apró eltérések, amiket többnyire észre sem veszünk. Talán ezért vannak pillanatok, amikor úgy érezzük, mintha ez már megtörtént volna, mintha az idő egy pillanatra megbotlott volna. Nem azért, mert valóban visszafordult, hanem mert nem volt iránya. A kvantumvilág egyes kísérletei még tovább erősítik ezt az érzést. Vannak olyan rendszerek, ahol az idő irányára utaló jelek nem egyértelműek, mintha a legalapvetőbb szinten a világ nem ragaszkodna ahhoz, hogy az időnek csak egyetlen iránya legyen. Lehet, hogy az idő nem halad, lehet, hogy az idő csak van, ha létezik egyáltalán. És mi vagyunk azok, akik benne mozgunk, akik értelmet adunk neki, akik irányt rajzolunk rá. Ha így van, akkor a kérdés már nem az, hogy az idő visszafelé is haladhat-e, hanem az, hogy biztos, hogy az időt úgy látjuk, ahogyan az valójában van. Talán az idő nem döntött irányt.
Talán soha nem is kellett döntenie. Talán nem azért beszélünk az idő elejéről és végéről, mert így akarjuk, hanem mert emberként csak így tudjuk megtapasztalni. Múlt és jövő, előtte és utána. És ha így van, akkor a valóság nem olyan szilárd, mint hisszük. Lehet, hogy a valóság nem törik meg gyakran, csak ritkán engedi, hogy észrevegyük a repedéseit. Szerinted az idő tényleg egyirányú, vagy csak mi érzékeljük annak? Te mit gondolsz erről? Írd meg kommentben, s ha tetszett a videó, lájkold, és iratkozz fel a csatornára, hogy időben értesülj az újdonságokról.